itt sok nekem feldolgozni, tehát ez nagyon sűrű ez a Damaszkusz eddig. Na hát olyan jól sikerült ez a reggel 6:30 és 7 közötti érkezés, hogy 5-kor hívott a sofőr, hogy itt van 10 perc múlva. Úgyhogy hát mondtam, hogy egy kis időre azért lesz szükségem, tehát azóta eltelt egy 20 perc, most vagyok nagyjából menetkész. Szóval hajrá! Na hát most van fél 7, 6 óra 25 perc. Hát most kellene találkozni beépülve a szállodában, és kicsit hűvös van ezért. Viszont a jó hír, hogy hamarabb leszünk Szíriában, és több idő lesz Damaszkuszban. És már igazából csak egy 10-15 kilométerre vagyunk a szír határtól, és lehet, hogy váltok egy kis pénzt. Itt a pénzváltónál vagyunk, ez itt $1000, ez 100 millió, ez 100 million Lebanese pounds. Yeah. Szóval $1,000. ez $1000 felel meg, és azt mutatom, ez pedig 65 euró szíriai pénzben, ez 520 000 szír 200,000 font. Tehát ez 65 eurónak felel meg. Ezzel megyünk be Szíriába. Shukran. Welcome. This is mine, no? Yeah. Welcome. A libanoni kiléptetés már meg is volt, egy nagyon szimpatikus cigarettázó ember kezelte az útlevelemet, úgyhogy mehetünk át a szír oldalra. Na hát megjöttünk Szíriába, az ott mögöttem a határ, és indulunk Damaszkusz felé, és mindenhol az elnök képe van, például itt is. Hát megérkeztünk Damaszkuszba. Eddig nagyon tetszik, nagyon izgalmas. Ez itt az új város, és innen kezdődik az óváros. Na hát egész kellemes ez a szállás itt Damaszkuszban. Bemutatom a szobámat. Igazán kellemes. Most várunk egy kicsit, hogy érkezzen egy reggeli, mert az ugye ma reggel elmaradt az 5 órás indulás miatt. Kis pihenés, aztán elindulunk felfedezni Damaszkuszt. Eddig szerintem iszonyú jó, nekem nagyon tetszik. Na hát elindulunk Damaszkusz felfedezésére, séta a belvárosban, illetve az óvárosban. Én még kicsit itt el vagyok varázsolva, ez Medhat Pasha szukja, vagyis piaca.
És most kimegyünk az óvárosból, aztán egy másik ilyen hasonló piacon visszajövünk, és meg fogjuk nézni az Umayyad mecsetet, az Umayyadok mecsetét, amely a világ egyik legnagyobb mecsete, és nagyon jelentős. Majd ott beszélünk róla tovább. Kicsit Iránra és Irakra emlékeztet. And this one is for Ramadan. Ramadan. And what is the name of this? Qataif. Kataif. Qataif. Kataif. قرب شوي لهون ينفع نشوفك؟ هذا Szóval ilyen sajtot rak bele. Na akkor ramadáni sütemény. Mondjuk lehet, hogy ezt pont nem az utcán kéne enni ilyenkor, de finom egyébként. Ilyen túrós palacsinta jellegű. És ez pedig ugyanannak a terméknek az olajban kisütött változata, tehát ez ugyanaz, de mondjuk van rajta talán pisztácia. Na jó, ezt meg itt megkóstolom itt félre esőhelyen. Ez pedig itt Saladin, vagyis Salahaddin, a híres kurd származású muszlim hadvezér szobra lesz. Vele még többször fogunk találkozni, ő volt Egyiptom és Szíria szultánja, aki nagy vereséget mért a keresztesekre, és például visszafoglalta tőlük Jeruzsálemet. Egyébként ő itt balra Sationi Reinald. Róla most csak annyit mondanék, hogy az egyik unokáját úgy hívták, hogy András, és ő volt második András magyar király. Tehát az Aranybulláról ismert második András király nagyapja látható itt, ő Sationi Reinald. Ez kicsit sok nekem feldolgozni, tehát ez nagyon sűrű ez a Damaszkusz eddig. Lassan megérkezünk az Umayyad mecsethez, úgyhogy elkezdhetünk erről is beszélni. A rómaiak, amikor elfoglalták ezt a területet, Jupiter főistennek a templomát állították itt fel ezen a helyen. Utána pedig jött a kereszténység felvétele a római birodalomban, Nagy Theodosius idején egy hatalmas, tündöklő keresztény templommá alakították ezt az épületet, és 634-ben foglalták el az arabok Damaszkuszt. Nagyon fontos dolog, hogy keresztelő Szent János feje van itt eltemetve a hagyomány szerint, keresztények és muszlimok szerint egyaránt. És itt már fel is tűnik előttünk az Umayyad mecset, de velünk nem szúrnak ki, mert mi látjuk, hogy ez az oszlopsor, ez itt korábbi időkből származik. Korintoszi oszlop fő van ott, és hát ilyen római, bizánci struktúra bontakozik ki előttünk. Eszméletlenül sűrű ez a dolog, tehát itt mögöttem római oszlopok láthatóak. Ez itt az Umayyad mecset. Itt jártak be ezen a főbejáraton a keresztények és a muszlimok egyaránt, amik közösen használták az épületet, míg nem a muszlimoké nem lett mecsetként. És hogy tetézzük a dolgokat, a kurd származású nagy hadvezér sírja, vagyis Salahaddin sírja pedig itt található. Szóval ez itt Salahaddin mauzóleuma. Itt van a hagyomány szerint legalábbis a teste, itt van eltemetve a föld alatt, az iszlámban mindig a föld alatt van a test, nem pedig egy szarkofágban. Ide ki van írva, hogy ez az igazi sírja. És ami nagyon érdekes, hogy itt van mellette egy másik sír, ez itt, ez pedig
a második Vilmos német császár ajándéka 1878-ból, az akkori oszmán, török szultán számára. És ő adományozott, második Vilmos, aki nagy híve volt, nagy rajongója volt Szaladinnak, ő adományozott egy síremléket Szaladinnak. De aztán ezt sosem használták, tehát továbbra is ott nyugszik Szaladin. Hát akkor menjünk be a meccsetbe. Cipő bevétel. Na most valahogy itt elintéztük, hogy bemehessünk ide a fő udvarára a mecsetnek. 3 percünk van állítólag, úgyhogy ezt használjuk ki. Na jó, hát ez tényleg egészen lenyűgöző. És az is nagyon klassz, hogy ide bejöhettünk. Hát nem is tudom, hogy mit lehet itt elmondani. Tehát ahogy látszik a korintoszi oszlopokon, hogy ez római görög hatás. Itt végig a mozaikok, ezek már az Umayyad korból származnak, 705 és 715 között rakták végig ki mozaikkal ezeket a homlokzatokat. Ugye itt már ez nincsen meg, hát rendszeresen bekövetkező földrengéseknek köszönhetően ezek lehullottak az évszázadok során, de itt például ezen a fő homlokzaton kiválóan látszik hát tulajdonképpen a középkori Damaszkusz látképe, hogy nézett ki az óváros, az óvároson kívüli mezőgazdasági terület, ami körbevette Damaszkuszt, és ott mögöttem, és nagyon közel jöttem, és nem annyira látszik, ott van egy minaret, ez Jézus minaret, ugye Jézus az iszlámban is egy próféta, csak ott Iszának hívják, és a muszlimok hite szerint itt fog visszatérni Jézus, amikor leszáll a mennyből, és újra a földre visszatér. Fú, hát ez nagyon jó. Ez itt az eredeti mozaik. Korábban ez az egész udvar ilyennel volt kirakva. Na, akkor most bemegyünk a mecsetbe. Szóval a hagyomány szerint itt van keresztelő Szent János eltemetve. A muszlimok is prófétaként tisztelik, Jahja néven. És itt van a fej ereklyéje. Ez maradt meg itt az eredeti keresztény templomból, egy keresztelőmedence, és hát keresztelő Szent Jánosnak a síremléke. A hagyomány szerint nem csak keresztelő Szent János feje van itt eltemetve, hanem Hüsszeinnek a feje is. Ő az, aki Alinak a fia volt, Ali kalifának a fia, aki a kerbalai csatában 680-ban veszítette életét, és a hagyomány szerint ugye a testét Kerbalában temették el, a fejét viszont idehozták Damaszkuszba. Szóval ez itt Hüsszein imám, ide van az kiírva, hogy Al-Imám Al-Hüsszein, szóval az ő fejét őrzi ez a síremlék, és elvileg az ő eredeti fedőjét, turbányát. Igazából
Az elmondás szerint valahol itt helyezkedik el a fej erekje, ezért van aztán az, hogy aki ide bedugja a fejét, ide, az nagyon közel kerül Huszeinnek a fejéhez. Ugye Huszein, úgyis mint Mohamed unokája, minden muszlim által egy tisztelt személy, de különösen a síták számára egy nagyon fontos mártír. Visszaértünk a szállodába, és most 4 óra van, 7 óra körül van naplemente, vagy akkor kezdődik az iftár, tehát Ramadán szabályai szerint akkor lehet vacsorázni. Mondjuk annyira nekem nem tűnt úgy, hogy nagyon szigorúan vették volna, a városban elég sokan ettek, vásároltak ilyen édességeket és fogyasztották egyből, de most mégis csak adjuk meg a módját. Úgyhogy most egy kis ilyen power nap következik, szerintem egy 2-2,5 órás alvás. De előtte nézzük meg, hogy milyen gazdag lettem. Na szóval ez $120 megfelelő pénz kb. Ez, amit itt látom. Tehát ilyen nagyon durván nem sikerült kialudni magamat, ugyanis nagyon hangosan fociztak a gyerekek az utcán. Úgyhogy szerintem kb. Egy 10 percet, ha aludhattam. De most megyünk vacsorázni, eljött az iftár ideje, úgyhogy vacsora. Szóval elég fúziósnak tűnik ez a hely, Mona Lisa az elnevezése, ott fönt látjuk is. És közben a Korán idézetek mennek a tévén, és most mindenki az iftár idejére vár, még nagyjából egy 4 óra, amíg elhangzik az esti ima, és utána kezdhetünk vacsorázni. De hát végül az lett a rendszer, hogy még nem hangzott el az iftárra engedélyt adó ima, de addig is az emberek sorba állnak, és mindenki gyűjt magának mindenfélét, nekem ez sikerült. Van, amit ilyen önkéntesen elvettem, van, amit kérni kellett, és akkor most várjuk, hogy mikor csendül fel az ima. Finom. Ez lényegében hummus, kenyér és olaj, és forró. És finom.
nehéz nap éjszakája közeledik itt Damaszkuszban. Reggel 5-kor indultunk Beirutból, 1 óra alvás után egy meglepetésszerűen beállító sofőrnek köszönhetően, de hát így volt szép, naplementében haladtunk a szír határ felé, beléptünk Szíriába, és Damaszkuszban végigjártuk a szukokat az óvárosban, tehát ezeket a bazársorokat, és az Omayyad meccset, az meg egészen szuper izgalmas volt. És az egész napot még megkoronáztuk egy hát a ramadán előírásának megfelelő és meglehetősen sajátságos tánc előadással, fűszerezett vacsorával. Úgyhogy most próbáljunk pihenni, és holnap Boszrába megyünk, dél-keletre van ez Damaszkusztól, egy nagyon jó állapotban megmaradt római színház van ott, meg még meglátjuk, hogy mi. Ott van a szobám. Jó itt.